Parancsoljon, jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Jegyet szeretnék a kisvonatra. Mai adásunkban egy kicsit elhagyjuk a várost, hiszen olyan szerencsés helyzetben vagyunk, hogy a Bükklába mellett élhetünk, úgyhogy mai adásunkban a Bükkben kalandozunk. Tartsanak velünk! A lilafüredi kisvasút építése az 1920-as években kezdődött, és ebben az évben még meg is indult az első szerelvény. 1920. november 14-én gördült be az első fával rakott szerelvény a Miskolc-Váskert végállomásra. A kisvasút építése a trianoni országvesztéshez kapcsolódik, ekkor ugye hazánk elvesztette erdőségeinek, bányavidékeinek nagy részét, úgyhogy szükségessé vált a megmaradt területeken lehetséges kitermelés növelése, mind faanyag, mind kő tekintetében, úgyhogy a kisvasút építése is elsősorban gazdasági célokat szolgált. A faanyag szállításra, kőszállításra jött létre ez a vonal. A személyforgalom csak később indult be, de a hazai kisvasutak viszonylatában azért itt is már hamar. Itt a személyforgalom fejlődését elsősorban Lilafüred, mint üdülőhely fejlődése indukálta. Palotaszálló építése egy nagy lendületet adott a vasút fejlődésének is. Ennek köszönhető volt többek között egy különleges motorszerelvény megépítése is, ami a Ganz gyár terméke volt. Ez egy különleges 7 részes motorszerelvény volt, ami kifejezetten a Lilafüredi Állami Erdei Vasút számára készült. Lilafüred Garodna között 3 megálló van. Ilyenkor a leszálló utasok és a felszálló utasokat megvárjuk, és akkor utána megyünk tovább. A Lilafüredi Állami Erdei Vasút hazánk egyik legforgalmasabb és legnagyobb erdei vasútja. Vontatójárművek tekintetében 5 darab MK48-as típusú, 2 darab C50-es típusú és 1 darab B26-os típusú dízelmozdonnyal rendelkezik, míg van egy korszerűsített MK48-as mozdonyunk, ami egy világviszonylatban is különlegességnek számító jármű. Ez 2010-ben épült dízel villamos hibrid hajtású. Ez a mozdony egy környezetbarát jármű, ami nagyon fontos itt a védett nemzeti környezetben, gyakorlatilag Miskolc ivóvízbázisa fölött közlekedik a kisvasutunk, úgyhogy ezért is gondoljuk azt, hogy fontos a környezetünk védelme. A vonalhálózatunk az 25 km hosszú, ez a Miskolc-Dorottya utca papírgyár Lilafüred-Garadna fővonalból áll, ami 14 km hosszú, valamint a papírgyár és Mahóca közti 11 km-es szárnyvonalból. A Lilafüredi kisvasút különlegessége, hogy Miskolc, mint Magyarország harmadik legnagyobb városa, városi környezetből indul, a panelházak tövéből, és rövidesen kiér a természetbe és a friss erdei környezetbe. Úgyhogy utasaink nyilván azt a pillanatot szeretik leginkább, amikor kilép a városból a kisvonat. Elhaladunk a Diósgyőri vár közelében, érintjük a Diósgyőri papírgyárat, majd betérve a Szimva völgyébe elérjük Lilafüred állomást. Lilafüred ugye egy közismert klimatikus gyógyhely, üdülőhely, nagyon népszerű a turisták körében, különösen nyáron. Lilafüredet elhagyva a kisvonat a hámorító partja fölött kanyarog, egy különleges hegyi vonalvezetésű pályán. Lilafüred után a következő megállóhely a Fazolakohó, ahol hazánk legrégebbi ipartörténeti műemléke található, az újmassai őskohó.
Őskó után rövidesen elérjük a Lilafüredi Pisztránktelepet. Ez szintén egy nagyon népszerű gasztronómiai hely itt Lilafüred környékén. Nagyon sok utasunk keresi föl a Pisztránktelepet. Ennek a Pisztránktelepnek a megalakítását vagy megépítését még 1906-ban Hermann Otto javasolta az Országos Halászati Egyletnek, csak hát akkor is különböző gazdasági okokra hivatkozva elvetették ezt a tervet, magyarán nem volt rá pénz. És aztán 32-ben egy hatalmas halpusztulás volt a Hámori-tavon. Természetes szaporulatból nem tudta magát megújítani az állomány, ezért elővették a Hermann Ottói tervet, hogy mégiscsak megépítenék ezt a kis gazdaságot, csak addigra beépült az a terület, ahova Hermann Ottó megálmodta. Ő Lilafüredre terveztette, ugye ő ott lakott a Peleházba, és fölötte a színva akkor még dübörgött, mert nem foglalták be Miskolc ivóvízellátásának, egy gyönyörű kis telepet lehetett volna építeni, de ott ilyen kúriák, szállók alakultak ki, és arra a területen nem tudták megépíteni, és akkor esett a választás itt a mellettünk lévő kis Margit forrása, illetve a Garadna patakra, és 32 őszén elkezdték építeni a telepet, 33. március 1-én érkezett meg az első ikraszállítmány, akkor egy kis keltetőház és 5 medence készült el. De 1982-ben kerültünk ide erre a telepre, akkor a telep termelése 1,5 tonna volt. Jelenleg 45 tonnát termelünk, de ha jó Istenke még ilyen kegyes lesz hozzánk, mint most hétvégén, és lesz csapadék, idén elérhetjük a 60 tonna étkezési áruhal termelést is. Jelenleg 3 fajt tenyésztünk, a sebes pisztránkból van egy nagyobb bacska törzsállomány már csak itt Magyarországon nálunk, 700 darab anyahalunk van, ez mindegyik mikrocsippel van ellátva, mindegyik DNS-re bevizsgálva. A sebes pisztránk mellett egy szivárványos pisztránkunk is van, ebből 3 törzs, van az aranypisztránkunk, ez Kaliforniából származik, ez a szivárványos pisztránknak az unokatestvére, de nagyon jól lehet látni az oldalán ezt a rózsaszínes szivárványost. Termelésünknek a 60%-át itt a mi kis erdei halsütödénkbe készítjük el, többféle módon. Egy olyan 20-25% a környező éttermekbe kerül, és egy 10-15% horgászvizekbe kerül, és horgászokat boldogítja, amikor kifogják. A vendégek által leginkább szeretett halunk az a ropogósra sütött pisztránk volt. Ezt 3-féle lisztbe, 8-féle fűszerbe forgattuk meg, és ropogósra sütöttük. A következő termékünk volt a füstölt pisztránk, ezt egy éjszakát pácoljuk 12-féle fűszerből készült páclébe, majd hagyományos módon bükkfahasában, fűrészporon füstöljük, és itt átmelegítve mustárral, majonézzel tálaljuk. Pisztránktelep után rövidesen elérkezünk Garadna végállomásig, ami egy szép erdei kirándulóhely, illetve kiránduló útvonalak kitűnő kiinduló pontja. Az Északerdő ZRT működési területen számtalan közjóléti objektum van, elmondhatjuk, hogy több mint 250 ilyen helyszín van. Alapvetően 3 részből áll maga a közjóléti tevékenységünk, ugye az erdei vasút, olyan, mint egy virtuális gyöngycsór, szinte felfűzi azokat a turisztikai attrakciókat, ami a térségben található, és környezetbarát közlekedési közösségi eszköz révén karnyújtásnya hozza az ide látogató vendégek számára. Ezen kívül a többi az az információs infrastruktúránk, ide tartoznak az erdélyiskolák, az erdészeti múzeumok, illetve például az ökoturisztikai központunk. A harmadik legnagyobb csoport az nem más, mint az erdei rekreáció. Az erdei rekreációhoz tartozik minden olyan létesítményünk, autós pihenők, erdei pihenők, forrásfoglalások, kilátók, madármegfigyelők, amelyet az Északerdő ZRT pontosan azért üzemeltet, hogy egy picit a városi ember kiszakadva ebből a városi környezetben fel tudjon tölteni, rekreálódni tudjon ezeken a helyszíneken.
Az északerdő mintegy 107 000 hektárt kezel megyényi területet itt Borsod-Abaúj-Zemplén megyében. Fő állományalkotó fafaj az a bükk, innen is kapta nevét, latinul Fagus sylvatica, ez azért is érdekes, hiszen ez ehető erdőt jelent magyarul. Emellett nagyon sok kísérő fafaj is megtalálható. Természetesen az egyik fő célunk, hogy az eredeti őshonos állományt biztosítjuk. Magyarországon található vadfajok közül, de mind a muflon, mind az őz, a szarvas megtalálható a Bükk-hegységben, és ugye északi középhegységre jellemző például ugye Zemplénben, kifejezetten nem csak a bükkre, ugye a muflon állomány, amelyet Korzikáról lett egyébként betelepítve, tehát nem egy őshonos vadfajról beszélünk, de mindenképpen érdemes megemlíteni, hiszen olyan állománya található itt, amely méltán teszi híressé a vadfaj tekintetében is a Bükk-hegységet. Magyarország legnagyobb átlagmagasságú hegységéről beszélünk, hiszen a 100 legmagasabb csúcsból 59 itt található a Bükkben. Ezen kívül, mivel az alapkőzete az mészkő, nagyon sok barlang is megtalálható a térségben, több mint 1000 darab ismert barlang van. Szent István barlang az egy tipikus forrásbarlangja Bükk-hegységnek, ugye a Szinva völgyében vagyunk, ahol ugye a források megjelennek, a fölöttünk lévő karsztfennsíknak a víznyelőiből származó vizek azok a felszínre érkezvén, ugye forrásokként jelennek meg, és hát ez egy klasszikus forrásbarlang. 1913-ban tárták fel ezt a barlangot, ahol én állok éppen, ez volt az a végpont, ahol ugye a barlang akkor befejeződött, de a palotaszálónak az építésével kapcsolatban elkezdték a barlangot további feltárással megnövelni, és így tárták fel a jelenleg már 1400 métert meghaladó hosszúságú barlangot, ebből 400 métert mutatunk be. Ez az Anna barlang. Annyiban különleges, hogy a világon nem sok barlang van így bemutatva, hogy úgy mondjam, ami ilyen kőzetben alakult ki. Tehát ez a mésztufa, ez egy különleges képződésű környezet, egy különleges, úgymond a barlangnak a megjelenése is ezáltal. Mások a képződmények. Ugye a kialakulásáról annyit érdemes tudni, hogy a Szinva forrásnak a vizével függ össze úgymond a lefoglaló kőzetnek a kialakulása. Ebből a karszforrásból egészen eddig, ahol mi most állunk, egy olyan 2-2,5 kilométer hosszúságú távolságban mésztufa rakódik ki. A palotaszáló ugye erre a mésztufa kúpra épült fel. Mi most pontosan a palotaszáló alatt vagyunk. A Szent István barlangban évente 37 000 látogató fordul meg. A Szent Istvánt egész évben bemutatjuk. Az Anna barlangot csak a nyári főszezonban, itt pedig 26 000 ember fordul meg évente. Sok dologra van szükségünk egy nyári túrához. Alapvetően kell egy póló, de inkább több, mert megizzadunk, vagy nyáron ugye sok zápor is jöhet, vagy bármilyen. Eső, nagy a páratartalom az erdőben, ezért mi nem is annyira a sima pamutpólókat szoktuk ajánlani, hanem inkább az ilyen kevert szálas, vagy teljesen 100% poliészteres összetételű pólót. Ez gyorsabban szárad, kivezeti az izzadtságot. Illetve vannak a ingek is, amelyik ilyen gyorsan száradó. Hát az is ki lehet gombolni, ugye kellemesebb, és hát igen, jobban is néz ki. Felfelé úgyis megizzadunk nyára, azzal nem tudunk sajnos mit csinálni. Érdemes többet, hogy lecseréljük fent. Érdemes azért vinni melegebb öltözetet, a hegyekbe kiszámíthatatlan, még a Bükkbe is nem látunk ki a fák közül, nem pontosan látjuk, mikor jön egy eső vagy egy vihar. Ezért akár egy pulcsi, de ilyenkor azt szoktuk mondani, hogy eggyel meg lehessen oldani, hogy inkább egy vízálló
szélálló kabát, az jobb lehet és kevesebb helyet is foglal. Nadrágból 3 fajta van, rövid, hosszú és a lecippes, tehát a lecipzározhatós. Nyáron inkább a rövid, tehát úgy is mozgunk. Kullancsok ellen szokták mondani, hogy a hosszú nadrág, de ugyanúgy bemegy. Inkább azt este le kell ellenőrizni túra után, tehát kellemesebb azért nyáron egy rövid nadrágban mozogni. Amit zárjunk ki rögtön, azok a tornacipő és hasonlók. Az csúszik is, illetve hát tényleg nem erre találták ki, egy hosszabb túrázásra, de még igazából rövidebbre se. 2 fajta közül gondolkodhatunk, hogy texes, azaz vízálló legyen, illetve hogy csak sima vászon, illetve egy akármilyen könnyű szellőző cipő legyen. Egy texas cipő olyan szempontból jó lehet, hogyha esik az eső, ilyen csak egy kisebb esőnk van, akkor az nem fog beázni, ki melyiket szereti. De egy jó túraszandálba is el lehet menni nyáron, rövidebb túrákra, kellemes viselet, bükki kis sétához. Ezek a szandálok, ezek tökéletesek. Ha itt Magyarországon túrázunk, akkor egy jó túracipő bőven elég. Sokan szeretik egyébként a bakancsokat, még itt is használni Magyarországon. Mindenképpen meleg lehet. Megvan az előnye, tényleg a bokát azt fogja, azt el kell ismerni. De itt azért olyan bokatörő útvonalak nem igazán vannak, nagyon ritkán. Az első túra élményem az 14 éves koromban történt, amikor unokatesóm egy alibi dologgal elcsábított otthonról, és megmondtuk anyámnak, hogy most én 2 éjszaka nem leszek itt. Fogalmam nem volt, hogy hova megyünk, mit csinálunk. Hát 14 évesen egy 20-22 évesekből álló 10 fős csapattal indulni az erdőbe azért elég nagy élmény, sokat jelentett nekem. Ide Andók útra tévedtünk fel, és ez volt az első olyan élményem, hogy emberekkel, társaságba, elzárva a külvilágtól, nem a beton dzsungelei, és utána onnantól már nekem valahogy mindig ki kellett jönnöm. Nekem a nyugalmat jelenti a természet. Nekem, hogyha stresszes a hétköznapom, akkor mindig kerítek rá egy kis időt, hogy kimenjek, 1-2 órát csak üldögéljek egyedül, vagy legyek kivoncsak egy sört, és csak üldögélek és vagyok, és kitisztul az ember feje. Kell ez. Jobb az, ha társaság is van, nyilván, de néha kell, hogy az ember egy picit kiszabaduljon. Ez az Andók úti dolog, ez már egy több éves hagyományra néz vissza. Ugye akkor elkezdtük, unokatesómék minden évben feljöttek, ez augusztus 20-a volt, de aztán neki az élete másképp alakult, és igazából így átvettem a stafétabotot, és most így mindig szervezzük minden évben, hogy feljövünk, és igazából nem is kell szervezni, mert mindenki csak kérdezi, hogy mikor lesz, mi lesz, és jó, mindig akár egy 15-20 fős társaság mindig itt van, baráti társaság, most már mindenkinek gyereke van,
ugye többüknek, és jó látni, hogy 20 évesen, 16 évesen kijöttünk ide, és ma már igen, 12-13 éves gyerekek is vannak, akik most már a szüleikkel jönnek ide. Végül sem csinált a végén. De jó, hogy ideértél. Nagyapával, a szülőkkel mentünk kirándulni, tehát nekem a túra szeretete az innen van meg. És hát a természet, hát az az élet, mert hogy ami a városban van, az a kötelező, a munka, de amikor szabadidő van, akkor szerintem ezt kerüljük, mármint a városi dolgokat, és hát így miskolciként elég nagy szerencsénk, hogy itt van a Bükk nagyon közel, városi buszra felszállunk, és kint vagyunk. Én magam a családdal kezdtem el túrázni, de szerintem mindenki, aki ugye fiatalkorba kerül, akkor már nem a családdal megy sehova, bulizni se, így az erdőbe se, és haverokkal kezdtünk el túrázni. Ide például Andókútra is velük jöttünk el. Aztán eltelt egy kis idő, már krisztusi kor után voltam én is, mikor először egyesületi tag lettem a bükki fiataloknál, és hát azóta csináljuk. Az egyesület az már hamarabb létezett, tehát nem az én belépésem mikor kezdődött. 2002-től van az egyesületünk, tehát akkor, hogyha most jól számolok, lassan 15 éves lesz, és 130-140 fő tagunk van. Nem csak bükki túráink vannak, tehát amellett, hogy ide járunk, azért szeretjük felfedezni a környező vidéket is. Én mindig azt mondom, hogy a Tátrába hamarabb ki lehet ruccanni, mint Budapestre, hiszen kilométerben az közelebb van, és hát nem a nagyvárosba fogunk menni, úgyhogy inkább a Tátrába megyünk el. Tehát a felvidéki tájak az a fő célpontunk még a megyei tájakon kívül, és hát emellett eljutottunk már nagyon sok európai országba, de hát keressük a magyar vonatkozású helyeket is, így a felvidék mellett Erdélybe is sokat túrázunk, most is megyünk, majd augusztus 20-a környékén, de megyünk Csehországba is, ott egy kis sörrel is összekeverjük a túrázást, akkor Ausztriába, Via Ferrátázni is szoktunk, Olaszországba, meg számos közeli országba eljutunk. Kisgyerekek is vannak az egyesületben, de vannak fiatalos nyugdíjasok is, tehát az életkor az így javába 0-tól 99-ig, de az erdő az mindenkit megfiatalít.
Ennyi fért mai adásunkban, remélem önök is kedvet kaptak egy kis bükki túrázáshoz, nem sokára mi is vissza fogunk térni Miskolcra, én műsorkészítő kollégáim nevében is köszönöm a figyelmüket, tartsanak velünk egy hónap múlva a következő miskolci kalandunkon is.